Igen. Adj neki! Adj neki! Mindjárt két vára fekteti. Jaj, belőle. Jaj, Istenem! A farkát behúzza, nehogy elkapja, de egy rafinált hülye. Már képben van. Hát én még ilyen furcsaságot nem láttam. Na Dia, lebirkoznak téged, hát milyen lány vagy te, dömper? Dömper. Burusz, mint ahogy hívják. Nagyon szeret így harcolni. Ugye? De ez nagyon tetszik neki. Igen, azért tetszik, mert hogy ő kerekedik fel. Igen, és igen. úgy érzi, hogy na, Most valami nagyot csinált. jaj, behoznak egy hülye kutyát, Istenkém. Jaj, ezek dilik. Jaj, Istenem, ebből baj lesz. A baj hát. Ez a Zsuzsa.